Üdvözlünk a Trendbow bemutatón! Ma elmagyarázom, hogyan regisztrálhatsz platformunkon, hogy hozzáférhess a háttérirodádhoz. Az első lépés, hogy kérd el a regisztrációs linket attól a személytől, aki bemutatta neked ezt a lehetőséget. Miután megkaptuk a linket, kattintsunk rá, hogy automatikusan átirányítódjunk, vagy manuálisan írjuk be a böngészőnkbe. A link egy ilyen regisztrációs oldalra vezet minket. Itt ki kell töltenünk a mezőket az adatainkkal. Beírjuk az e-mail címünket, a felhasználó nevet, amit használni szeretnénk a platformon, a jelszót, amivel beszeretnénk jelentkezni, majd végül újra beírjuk a jelszót, hogy megbizonyosodjunk arról, hogy helyesen írtuk be. Ha a jelszavak egyeznek, és minden mezőt kitöltöttünk az adatainkkal, kattinthatunk a Submit gombra. Most a platform kéri, hogy erősítsük meg az e-mailünket, ezért meg kell nyitnunk az e-mailünket, ellenőrizni a beérkező leveleket, és itt látnunk kell egy ilyen e-mailt. Ha nem látjuk, ne felejtsük el ellenőrizni a spam mappát vagy kérni az újbóli elküldést. Miután belépünk az e-mailbe, görgessünk le és kattintsunk a Verify e-mail gombra. Gratulálunk, mostantól a fiókod sikeresen aktiválva lett. Most már be tudsz jelentkezni, hozzáférhetsz a háttérirodádhoz, és része lehetsz annak a közösségnek, amely kihasználja az új trendeket, amelyek megváltoztatják a világot. Reméljük, hogy hasznosnak találtad ezt a bemutatót, hamarosan találkozunk.